Az én véleményem szerint változatlanul nagyon fontos lesz a személyes jelenlét ezeken a kiállításokon. Bár sok minden azt sugallja, hogy minden digitalizálódik, és a kiállítások is egyfajta virtuális téren keresztül lesznek elérhetőek, de én azt gondolom, hogy azért ez egyelőre a távoli jövő. Jelenleg az a fontos, hogy minél inkább jelen legyünk személyesen. Dr. Nagy Zsolt vagyok, az idei Upgrade kongresszus digitális fogászati szekciójának a vezetője. Nagyon fontos számunkra az, hogy a digitális fogászat nehézségeit a kollégák meg tudják ugrani, és a digitális technológiákat, lehetőségeket adaptálni tudják a mindennapi praxisukban. Ez a konferencia, ez kifejezetten erről szól. Magyar előadókat hívtam meg, akik a saját klinikai tapasztalataikat, nehézségeiket, akadályokat és sikereiket osztják meg a résztvevőkkel. Minden esetben, amikor előadókat keresek a szekciómban, megnézem, hogy kik azok, akik a hazai kollégák közül rendelkeznek olyan tapasztalattal, amit érdemes meghallgatni. Tudom, hogyha ők eljönnek és elfogadják a meghívást, az számunkra egyrészt óriási megtiszteltetés, másrészt biztos, hogy értékes információt tudnak megosztani, és ezzel is a résztvevők épülni tudnak. Az idei évben, ha már digitális fogászatról beszélünk, akkor egy kicsit kiemeltük az implantációs lenyomatoknak a szerepét. Mindenféle digitális lehetőséget két kollega előadásában is végigvettünk, illetve egy nagyon izgalmas előadás lesz a mandibulának a virtuális térben levő pozícionálása nagyon nagy tollából. Mindenki azt gondolom, hogy egyfajta hiánypótló előadásokra számíthat a nap során. Jelenleg az a fontos, hogy minél inkább jelen legyünk személyesen, eljöjjünk, találkozzunk egymással, nézzük meg, hogy mik az újdonságok, hallgassuk meg az izgalmas előadásokat. Én nem gondolom azt, hogy egyelőre ezt át kéne vinni a virtuális térbe, mert úgy az átadott tudás és információérték alacsonyabb maradna, a személyes jelenléttel lesz teljes értékű minden.